Immáron 25 éve annak, hogy az ikonikus 916-os útjára indította a modern Ducati Superbike-ok történetét. Habár úgy tűnhet, a kéthengeres sportmotorok ideje lejárt, a 959 Panigale őséhez méltóan L2-es szívvel büszkélkedhet. A kisebbik Panigale pedig már nem is annyira kicsi, hiszen az időmok alatt egy 955 köbcentiméteres erőforrás lapul. A Superquadro motorcsalád legújabb tagja 157 lóerőt és 107 Nm forgatónyomatékot produkál, így már teljesítményben és löketérfogatban is túlszárnyalja az ősmodellt. A Panigale nagyon kecses. Építése ugyanazon irányelvek alapján történt, mint elődei. A gyöngyhalszfehér fényezés prémium hatású, de a Corse változat, matvöröses GP stílusú festése a csúcs. Közvetlen elődéhez a 899-hez képest 57 köbcentimétert hízott, ami 9 lovat adott hozzá a méneshez, bár nem az extra teljesítmény indokolta az új modellt. A 899-es nem tudta volna teljesíteni az Euro 4-es emissziós normát, viszont ha csak egy új kipufogót kapott volna, akkor az eredmény egy nehezebb és gyengébb gép lett volna. Természetesen ezt egyetlen gyártó sem szeretné így bevállalni, ezért a Ducati a lökettérfogat növelésével hidalta át ezt a problémát, emellett pedig belepakolt néhány extrát és egy kis finom hangolást a gépbe. A 959-es így nem egy nagy előrelépés a 899-hez képest, hanem inkább egy méltó utód. Külsejét a nagy testvér 1199 és 1299-esektől örökölte, az első szembeötlő különbség a kétoldalú hátsó lengőkar. Az elvakult markarajongók ezt negatívumként szoktak felemlegetni, de a méretes gyári kipufogók elvonják róla a figyelmet. Mi viszont a motor alatt elhelyezett Ducati Performance Akrapovics rendszerrel kaptuk a vasat, így teljesen rálátásunk a hátsó lengőkarra, mégsem panaszkodott rá senki, pedig sokan megnézték tesztmotorunkat. Szépségét egyikük sem vonta kétségbe, legtöbbük pedig talán a piros felniket emelte ki, mint az egyik leglátványosabb részletet. A Corse változat a gyárihoz hasonló kialakítású, a Krapovics dupla kidörrentővel érkezik. A kis Panigale nagy testvéréhez hasonlóan rengeteg elektronikai segítséggel büszkélkedhet, így kipörgésgátló, verseny-ABS, csúszókuplung, motorfékszabályozó és felfelé kapcsolható gyorsváltó is jár hozzá. Továbbá 3 vezetési mód közül választhatunk, bár itt ne számítsunk akkora különbségekre, mint a Multistrada esetében. Az esőmód 100 lóerőre korlátozza a maximális teljesítményt, míg a sport és versenymódok közt inkább csak a gázreakcióban van különbség. A 830 mm-es ülésmagassága viszonylag szokatlan a kategóriában, keskeny építése miatt viszont nem tűnik annyira magasnak. A nyerekben ülve természetesen sportos üléspozíciót kapunk, de szerintem mindenképpen előrelépés az előző Ducati Superbike-okhoz képest. Az L2-es szív, a tank kialakítása és a váz nélküli megoldás lehetővé tette a keskeny építést, így a 959-es sokkal inkább egy 600-as méreteivel rendelkezik. A magasabb motorosok talán panaszkodhatnak emiatt, de az átlagos alkatúak szerintem kényelmesebbnek fogják érezni, mint amit a külső sugall. Az oldaltalmaszt kihajtani egy kisebb rémálom, de lehet, hogy csak megszokást igényel. Teljesítményleadása kiváló, bár kéthengereshez képest viszonylag kevesebb nyomatékot kapunk, a felső tartományban viszont agresszív szívótorok pörgést hallat, a 157 lóerő pedig szinte repíti a 176 kg száraz súlyú gépezetet. Az erő nem lórúgásként érkezik, inkább folyamatosan tol a gép, aminek dinamikájához sokat hozzáad a kiválóan működő gyorsváltó is.
kis Panigale így sokkal kiszámíthatóbb és kezelhetőbb, mint a mai 200 lóerő feletti superbike-ok, de kezdő sportmotortól azért távol áll. Az alapverzió is teljesen állítható felfüggesztéssel büszkélkedhet, amíg itt elől sova, hátul pedig szakszelemeket találunk, a Koze változat öhlényrendszert kapott. A futómű sportosan hangolt, de nem tűnt túlságosan feszesnek, így sportos utcai használatra kiváló. A felfüggesztés beállításaihoz feltűnően könnyű hozzáférni, így biztosan hamar megtaláljuk az ideális beállításokat bármelyik versenypályán. A keskeny építés, a könnyű súly és a feszes futómű elsőrangú partnerré teszi az ideális évek vadászatában. Bolonyában komolyan veszik a fékerőt, ez alól pedig a kis Panigale sem kivétel, ami a Brembo monoblokk nyergeknek köszönhető. A fék adagolhatósága és nyomáspontja példás, ritkán érezni motort ennyire stabilnak a féktávokon, sőt az ABS is kiválóan dolgozik. Egy ekkora kéthengeresnél a motorfék is tud meglepetéseket okozni, de a Ducati motorfék szabályozó rendszerek kiválóan avatkozik közbe, és nincsenek váratlan helyzetek, mint néhány elődjénél. Egy ilyen prémium hatású motoron talán meglepetésként érhet minket a színes kijelző hiánya, bár ez az egység is letisztult és könnyen olvasható, messze nem olyan látványos, mint a nagy testű színes kijelzője. Egy pályanaphoz elég információt közöl velünk, de az utcai motorosok egy része biztosan hiányolni fogja róla az üzemanyag szintjelzőt. A 17 literes tank minden bizonnyal 200 km feletti hatótávra elég. Végül jöjjön a nap kérdése. Hol végződik a szupersport, és hol kezdődik a superbike kategória? Hiszen összességében a 959 Panigale egy literes sportmotor, ami prémium felszereltséget és egzotikus külsőt kínál. Tesztmotorunk valahol a kettő között helyezkedik el, így kezdő sportmotornak nem ajánlanám, viszont sokak számára ideálisabb választás lehet, mint 200 lóerő feletti nagy testvérei. Egyszerűbb kezelhetősége miatt az utcán is élmény vele a motorozás, de bőven van benne annyi erő, hogy a versenypályán is brillírozhasson. Az ára 6 millió alatt indul, ami elsőre talán soknak tűnhet, de rá kell jönnünk, hogy nem 600-as riválisaihoz kell hasonlítanunk, így felszereltségét és teljesítményét tekintve jogosan lett feléjük pozícionálva. Arra így is közel 2 millió forinttal a V4-esé alatt van, sőt ez a tesztmotor Győrből akciósan elvihető. Tesztünk írása közben a gyártó bemutatta az utódmodellt, a Panigale V2-t, ami tulajdonképpen a 959-es átöltöztetett utódja lesz. A V4-es dizájn és az egyoldalú hátsó lengőkar miatt összetéveszthető lesz a jelenlegi Panigale V4-esekkel, viszont a jövőben már minden négyhengeresük aerodinamikai szárnyakat kap, amik meg fogják különböztetni őket a kéthengeresektől. A tesztmotort a Ducati győri marka kereskedése, az Interbike biztosította.